a családban is a beszélgetések azok mindig sokkal mélyebbek voltak, mindig tisztán, őszintén tudtunk kommunikálni bármiről, ők se vettek vissza azért, mert gyerek vagyok. Mint ahogy a gyerek, hogy meglát valamit és csak csinálja, és nem kell gondolkozni, nem kell túl gondolni a dolgot, csak csináld, halad, intuíció szerint, ösztönösen, és én amúgy így élem az életemet. Bármikor logika szerint próbáltam dönteni, azt mindig megbántam, de ha intuíció szerint, az soha. Valójában az a tapasztalat, hogy valaminek a vége, az egyáltalán nem biztos, hogy a vége. Transformáció, az átalakul valami mássá, nem de a tapasztalás ott van. Abszolút. Tehát, hogy nem az van, hogy most mindent lezárok, azt is, amit tudok, meg minden, és akkor az már a múlt, nem is gondolunk rá, hanem azt viszed tovább, és igazából nem az van, hogy itt vége ennek az életnek, és akkor teljes újjászületés, amúgy lehet újjászületni, de hogy azért egy kicsit több anyaggal születsz újjá. A Nem hétköznapi történetek mai vendége, szia! Lengyel Johanna, Megasztár idei győztese. Gratulálunk először is. Köszönöm szépen. Elfoglalt vagy? Elfoglalt. Pörög minden most? Pörög minden, úgyhogy még annyira nem volt idő kipihenni ezt a dolgot, vagy feldolgozni bármit is belőle, de majd így idővel. Igen, ez a feldolgozás, ez egy érdekes kérdés, mert ez nem az első próbálkozásod volt ilyen nagy televíziós versenyben, és mindig elértél szép eredményeket, de a tetejére nem sikerült eljutni. Tehát a végső címet eddig nem sikerült megnyerni. Viszont ezen az úton te kvázi profivá váltál, hisz ez volt, és ez az életed. Igen. Na és most ez olyan, mint a cherry on the cake, tehát szerintem az az érzés, hogy most ott van a tetején, és azt tudod mondani, hogy pipa. Igen, egy fejezetnek mindenképpen az így most lezárult, tehát azt gondolom, hogy egy több éves út az így a végéhez ért, és akkor most indulhat egy teljesen másik, ahol építkezhetek újra teljesen új célokkal, és ez nekem mindenképpen amúgy így időzítésben is így tökéletes volt az egész, hogy azt éreztem, hogy teljes mértékben készen állok rá, nem csak mint előadó, hanem így emberileg is, mentálisan, mindenhogy. Nézve a te élettörténetedet, azért ez, most így magunk között szólva, ez azért úgy kiszámítható volt. Ugye gyerekfejjel belekerültél az élsportba. Méghozzá egy olyan élsportba, a ritmikus sportgimnasztikába, ami ilyen nagyon elegáns, könnyed, légies női sport, viszont mögötte talán az egyik legbrutálisabb edzés munka zajlik, minden milliméterre kiszámított precizitás, plusz ugye a versenyek, amik tétrebefutóra mennek, és ahogy én figyeltelek téged a színpadon a folyamatban, azt éreztem, hogy hát ott egy masszív alapra építkezik, tehát megalapozott ennek a gyermeknek az útja és élete. Hát abszolút. Szinte mindent oda tudok visszavezetni, tehát amilyen én vagyok, ahogyan gondolkodom, ahogyan hozzáállok a dolgokhoz, a jó tulajdonságaim, a rossz tulajdonságaim, az talán így majdnem, hogy minden onnan ered, és hát igen, tehát hogy ott mindig az volt. Mik a rossz tulajdonságok, amik jönnek ebből? Aha. Hát ezek mindig ilyen kettősek, tehát ott van a maximalizmusom, ami amúgy lehet egy jó dolog is, hiszen annak köszönhetem, hogy ilyen szépen tudott alakulni az énekes karrierem, viszont át tudok billenni egy olyan állapotba, ahol nagyon káros. És téged folytogat már időnként igen, a saját maximalizmusod? Igen, tehát kiégek, mert ilyenkor sokszor így félrerakom a limitjeimet, és így tolom, és mentálisan nagyon-nagyon jól bírom. És akkor néha azt veszem észre, hogy már így pörög az agyam, és még bírom, de a testemet már vonszolom. Oh. És hát nyilván az már és akkor van egy olyan, hogy a testem azt mondja, hogy oké, állj, kész, vége, és lerobbanok. De olyankor nagyon. De akkor mit teszel? Igen. Hát olyankor kényszerpihenő van, tehát nekem ugye lett azért a tornából egy idő után sérvem is, meg mindent, tehát hogy akkor olyankor rendesen az van, hogy olyan állapotba kerül a testem, hogy felállni se tudok esetleg,
és akkor az pihenő van, ennyi. Tehát overloadolom magam nagyon durván, sokszor megtörtént már, és ez egy állandó mindennapi harc, hogy egyensúlyt tartsak. Tehát, hogy magadnak tudj mondani nemet adott pillanatban, egyáltalán észrevedd. Hogy az a pillanat. Hogy ez az a pillanat, amikor nem, mert ugye a baj az, hogy ez csak később veszi észre az ember, amikor megjelennek a tünetek, hogy hopp, nem tudok fölállni, tehát túltoltam. Na most ezt az érzetet, hogy stop, ezt oda kell visszavinni, amikor még minden jó, és úgy tűnik, hogy bírnám. Megy ez? Most már szokott menni, tehát hogy észre szoktam venni, és szoktam is jelezni, viszont én abban nagyon jó vagyok, hogyha én szenvedek, vagy bármi, akkor azt nem látszik kívülről. Mert amúgy az Erdélynél is az volt, hogy felmész a gyakorlat, és végig mosolyogsz. Tehát nincs hogy valami fáj, vagy elrontottad, vagy ilyesmi, hanem végig azt mutatod, hogy minden teljesen rendben van. És ezt te tudod a mindennapi életben is? És én ezt tudom, ezt a tartást, amúgy most már sokkal őszintébben reagálok, tehát lejön az embereknek, meg szeretném kimutatni, hogyha nem vagyok jól. Volt egy időszak, amikor nem tudtam, és még féltek is, tartottak is az emberektől. Jó, csak ez reflexzerűen jött akkoriban? Tehát, hogy az van, hogy akkoriban, igen. Nem, hát az olyan, hogy már annyira sok ilyen, nem tudom, ilyen rácotás van, és hogy egyszerűen semleges leszel egy idő után. Hogy az volt, hogy már annyit sírtam, hogy most már nem tudok sírni. Nem is tudtam egy nagyon sok évig, ilyen 14-15 évesen megtanítottam magamat újra a tükör előtt. Mert nem tudtam elengedni. Tényleg? A tükör előtt tanítottad meg magad sírni? De azt hogy? Hogy addig álltál ott, amíg nem jött a könnyed? Ott álltam, és mondjuk így elképzeltem, drámatagozatos voltam később a suliba, és akkor mondjuk elképzeltem egy szituációt, ami tudom, hogy megérint, és akkor így a tükörben mondtam, mert azt, hogy látom magamat, hogy próbálom azt kifejezni, az így elő tudta valamennyire hozni egy idő után. Hogy alakultak a párkapcsolataid? Hogy talán voltak, akikkel ezt meg tudtad osztani? Nem, ez így baráti szinten is mindig nehéz volt, tehát nagyon egyedülre maradtam, amúgy emiatt jött be az éneklés, az volt az, amiben azt éreztem, hogy na itt ki tudom fejezni magam. Olyan dolgokat, amiket még magamnak se tudtam kifejezni. És hát a párkapcsolatok az nekem nem is volt nagyon komoly, mert hát vagy elijedtek az emberek, ugye az, hogy szerintem... A keményrendszertől, vagy a maximalizmusútól? Nem is attól szerintem, hanem az, hogy mindig nagyon, ha még szét is vagyok esve, akkor is nagyon összeszedett az életem, és ez most nyilván egy véleményem, az én tapasztalatom, de hogy nagyon sok fiúnál vagy férfinál ők szeretik azt, hogyha van egy olyan része a nőnek, ami megmenthető. És én meg mindig nagyon önálló voltam, és ez nem mindenkinek jön be, főleg, hogyha nekik mondjuk nincs úgy összerakva még az életük. Hát igen, egy férfinak erre szüksége van, a nagy megmentő, a Superman, az ellágyuló nő. Abszolút. Ez mind a sportból ered, amit Laci is hozta tehát ez a edzőtáborba 1000 országba menni, és soha nincs szabad napod, gyerekként pedig nagyon kell az önfelegyerekkor. Ez mind kimaradt? Ez igen, meg hát ugye iskolába is alig jártam, aztán volt egy év, amikor ilyen 200 valamennyi óráról hiányoztam abban az évben. Tehát, hogy egy külön megállapodás volt, hogy nyilván így tovább menjek valamilyen szinten, így, és ne bukjak meg már a 3. osztályba. De hát nyilván az úgy nehéz volt, meg hát ki voltam így idegrendszerileg, meg minden, hogyha a suliba kellett menni, akkor pánikrohamaim voltak, meg minden, mert volt az a terhelés, amit bírtam, hogy oké, ott volt a sport, arra fókuszáltam, akkor azt írtam, de bármi más, az már túl sok volt. Tehát nem tudtam befogadni egy csomó mindent. Egyet mondj meg nekem, milyen a férfi ideálod? Én azt szeretem, hogyha nagyon férfias, az, aki abszolút komfortos abban, és nincsenek ilyen félelmei, hogyha mondjuk érzelmeket mutat, vagy ilyesmi, vagy az, hogy megijed, hogyha más irányít. Amúgy én szerintem olyan vagyok egy kapcsolatban, hogy én nem feltétlenül szeretnék irányítani, tehát jó, hogyha van egy ilyen számomra is valaki, akire rá tudok támaszkodni. És lehet téged irányítani egyébként, szerinted? Én nagyon szeretek követő is lenni. Tehát én akkor szeretek vezetni, amikor egy olyan helyzet van, ahol én azt érzem, hogy arra van szükség, tehát például a karrieremben, de én nagyon tudom tisztelni más embernek az értékeit is, és hogyha azt mérem fel, hogy érdemes lenne hallgatni, mert talán ő ezt jobban tudja, akkor én abban a pillanatban hátra tudok lépni, és tudom engedni. Jó, tehát akkor kéne, hogy legyen benne valami, amire te fel tudsz nézni, nem?
Hogy azt, hogy... De hogy nem, nincs egy ilyen, hogy fú, hogy ezt érje el, vagy azt érje el, hanem inkább nekem az kell, hogy ő is magabiztos legyen saját magába az értékeivel. Tök mindegy, hogy mit csinál. Egy kitűnő asztalost is tudsz tisztelni az asztalos munkájáért. Abszolút. Tehát ilyen nincs egy olyan checklist, hogy ilyen legyen, olyan legyen, amolyan legyen, hanem inkább, hogy érzésben legyen kompatibilis, hogy azt érezzem, hogy nem olyan kompromisszumokat kell hoznom, hogy ami elvesz az életemből, hanem pont az, ami építi egymást. És hogyha ez megvan, és a bizalom megvan, amúgy nekem az nagyon fontos, hogy tudjon kommunikálni rendesen, hogy egy bizalom kiépülhessen, és akkor ezentúl engem nem igazán érdekel, hogy mi a körítés. Azért az fontos, hogy a muzsikához értsen, vagy legalább legyen jó füle hozzá? Nem. Nem is baj, ha nem is a művészvilágból, aki ugye jobban megérti. Értsen meg engem, ennyi. Ezen, igen. Ez a legjobb, hogy értsen. Szerintem, és egyébként, téged egyébként borzalmasan könnyű megérteni. Ez az igazság, mert csak abban, amit valaki csinál, művel él, abban neki is egy magas szintet kell teljesítenie önmaga felé, és ez nem feltétlenül egy díjban, egy aranyéremben jelenik meg, hanem hogy úgy feküdjön le az ember, hogy ma teljesítettem a feladatomat tisztességgel. Abszolút, hogyha ez egy kis dolog is, hogy nem tudom, rossz nap. Én tudok magamra büszke lenni úgy, hogy egy rossz napom van, nincs semmi energiám, de ma kikeltem az ágyból, tök jó, örülök. Tehát, hogy nem várom el magamtól minden nap, én se, hogy valami hatalmasat teljesítsek. És talán ez is azért van, mert annó annyit teljesítettem, hogy ott is megtanultam, hogy nem az volt az érték, hogy én a dobogón álltam, és valamelyik nap volt egy beszélgetés az edzőteremben, beszélgettünk, és kérdezték, hogy na, nézz itt körül, melyik a kedvenc géped? És tudod, hát nézed a világban a fitness influencereket, hogy a sport felszabadít, és milyen csodálatos, stb. Körbenéztem a terembe, és mondtam, hogy én mindegyiket kivétel nélkül szívből gyűlölöm. És akkor ilyen megértem. De hogy, de hát te minden nap edzel. Nem ezt kérdezted, hanem azt kérdezted, hogy melyik az undorítóbb. Mindegy, gyűlölöm, fájdalmat okoz, nem szeretem, de akkor is csinálni kell. Mert van egy célod. Pont tehát jót mondtál, hogy ez egy sok munka, és én megtanultam azt, hogy ezeknek a kis lépéseknek tudja körülni. Tehát amikor a nap végén megvan az a eredmény, amit mondjuk mindenki lát, az egy tök felszínes dolog, mert én ott vagyok, hogy azért mondjuk nem vagyok akkora extázisban, hogy ez most sikerült, mert én már örültem az egész út alatt a kicsi lépéseknek, amik oda vezettek, és tudom, hogy ez nem azért történt, mert 2 perccel összeszedtem magam és tessék, hanem egy folyamat volt, amit végig én átéltem, és élvezni is tudtam, meg küzdeni is. Figyelj, ezt éld meg, mint az ünnepet, amikor bizonyíthatod az elvégzett munka eredményét. Ez ne sokkoljon, menj be, legyél pozitív, legyél boldog, és hagyd, hogy az automatizmusok működjenek. Mert ha nem blokkolod az agyadat azzal, hogy tét van, hogy mi lesz a végeredmény, te túl vagy a melón. Hát ez a legvidámabb nap. Hát most meg tudod mutatni. Megünnepelheted a munkát. Hello! Igen. És amúgy volt pont körülbelül ez volt a mantrám minden élő shownál, mielőtt felmentem a színpadra, hogy oké, én megtettem mindent, amire én képes vagyok. Beletettem a munkát, felkészültem. Tudom, hogy meg tudom csinálni, mert a főpróbán sikerült. És most engedd el, élvezd, és csak nyomd le a play gombot, és játszd le. De jó. És így mentem mindig fel a színpadra. De jó. És tudod, nézd meg ennek a gyereknek az arcát. Nézd meg, ahogy megnyomta a play gombot belül most. Igen, ez virális a mosoly. Azon gondolkodom, hogy abban, hogy te így gondolkodsz, meg így látod a világot, mekkora szerepe van az édesapádnak, aki ugye egyébként egy nagyon ismert és elismert life coach, és nagyon sokan követik őt. Szóval neki mekkora szerepe van abban, hogy te így gondolkodsz?
Hát mindenképpen nagy, mert én ebben nőttem fel, tehát hogy ő szemináriumokat tart, és szemináriumokon nőttem fel. Egy csomószor amúgy mondhatni, sok barátom felnőtt volt, mert felnőttekkel voltam körbevéve állandóan. Úgyhogy ő neki volt egy tanítómestere külföldön, oda is jártam szemináriumon, tehát én születésem. Tehát egy szívtad magadba igazából. Szívtam magamba ezeket a dolgokat, anyukámmal együtt csinálták ezeket a dolgokat még, és ezért a családban is a beszélgetések azok mindig sokkal mélyebbek voltak, mindig tisztán, őszintén tudtunk kommunikálni bármiről, ők se vettek vissza azért, mert gyerek vagyok. Tehát nem feltétlenül úgy beszélgettek velem, hogy te gyerek vagy, ezt még nem értheted, hanem miért ne lehetne megértetni a gyerekem, miért ne lehetne bevonni már abba a komplex világba, mint amiben amúgy élni fog, és amúgy is él. És szerintem a gyerekek eleve sokkal tisztábban és több dimenzióban látják a világot, mert még nincs az a sok blokk, a mentális blokk, és minél jobban nő fel az ember, én azt vettem észre, hogy volt egyszer egy olyan gondolatom, hogy azt érzem, hogy butulok. És mert annyi minden. Vagy talán nem is butulás ez, hanem tompulás, abszolút, nem? Tehát, hogy még a gyereknek az érzékei szervei teljesen nyitotta. Igen. És hogy azt hittem, hogy úristen, szinte már felszínesebben látom én is a világot, és így elveszítem azt a mélységet, és akkor ment be igazából ez a nagy meló, ilyen, nem tudom, amikor ilyen tinédzser lettem, és kezdtem belelátni abba a világba, amiben bele kell lépni, hogy így, na ezt így ne engedjük el, ezt tartsuk meg. De mai napig, ha bármi kérdésem, kételjem, vagy csak így át akarok beszélni valamit, mert ez egy dolog, hogy én átgondolok egy csomó mindent, de tök jó, hogyha ebben van egy partner, aki lehet dobálni a labdát oda-vissza. Én mindig anyukámmal, apukámmal ezeket így megbeszélem, még akkor is, hogyha tudom már, mit akarok, de még mindig kíváncsi vagyok, hogy ők hogy látják. És amúgy visszatérve apukámra, tehát például az a rendszer, amiben ő tanít, abban van is egy ilyen mondat, hogy a döntés nélküli haladás. Hogy mint ahogy a gyerek, hogy meglát valamit, és csak csinálja, és nem kell gondolkozni, nem kell túl gondolni a dolgot, csak csináld, halad, intuíció szerint, ösztönösen, és én amúgy így élem az életemet. Bármikor logika szerint próbáltam dönteni, azt mindig megbántam, de ha intuíció szerint, az soha. Mi úgy működünk párosan nagyon sokszor, hogy van egy feladat, szétrágjuk 27-szer, és akkor megállapodunk, hogy na, akkor ez lesz így a jó. De éppen fordulnánk el egymástól, és rájövünk, hogy de ez nem jó. És akkor valamelyikünk mindig szokta mondani, akkor most nézzük meg, hogyha kompletten az ellenkezőjét csináljuk. Tehát, mert ugye az a lehetetlen, mert megvannak a keretek, felejtsd el a kereteket, nézzük, és nem egyszer jön be, így van? Abszolút, hogy persze. amikor pontosan a másik végéről közelítjük meg. Meg azért nem úgy van az, hogy az ember rögtön érzi. Tehát, hogyha fölmerül bármilyen kérdés vagy megoldandó feladat, akkor valójában, ahogy te azt értelmezed, rögtön érzed magadban szerintem, hogy mi a válasz, vagy mi a helyes út. Szerintem is, csak sokszor ugye nem bízunk benne, mert mondjuk tényleg ellentmond a logikának, vagy pedig még nem értetted meg azt az érzést, amit hirtelen kaptál, aha, jó, és kell neki egy kis időt. Az érdekel nagyon, hogy a Megasztár döntőjének reggelén, vagy napján, délelőtt, nem tudom, mikor kellett bemenni a próbára. Te hogyan keltél, és mit éreztél, amikor beléptél a stúdióba? Én nagyon boldogan. Én nagyon-nagyon jó paszba voltam, mert az egy gondolat volt igazából a fejemben, hogy azokat a célokat, amiket kitűztem magamnak, én elértem. Tehát mondtam, hogy bármi történik ma, én sikeresnek érzem magam. És viszont ott volt az a gondolat is, hogy ez az utolsó. És ez az utolsó esélyem, hogy kielvezzem ezt az egészet, mert hogy bármennyire is nehéz volt, én imádtam, mert ez egy olyan teret adott, amúgy egy játszóteret számomra, hogy kísérletezhettem, és nagyon sok mindenre rádöbbentem, rátaláltam önmagamba, és ott voltam, hogy ez az utolsó nap, hogy még kihasználjam ezt a lehetőséget, hogy még egyet játszak a játszótéren. Egy gyerek is boldogan indul neki. Persze. Azért kérdeztem, elmondom egy dolog miatt, mert korábban én is nagyon sok tehetségkutató műsorban dolgoztam, felelősszerkesztőként, kreatív producerként, X-faktortól, Rising Starig, minden, Megasztárt éppen nem csináltam, de mindig emlékszem arra, hogy amikor eljött a döntő napja, az élőadásoknak a döntője, legyen szó bármelyik versenyről, ültünk ugye mi a műsorkészítők ugye a próbán, szemben a színpaddal, és ott voltak a nem tudom 2, 3, 4 év, nem amikor mennyi döntős. És anélkül, hogy tudtuk volna, hiszen a nézők szavaztak mindig is, mi mindig megláttuk már aznap délelőtt, hogy szerintünk ki lesz a győztes. Mert egyszerűen más fényben, valahogy másképp
állt ott mindig az, aki végül aztán este valóban meg is nyerte a műsort. És ezért voltam kíváncsi, hogy te hogy léptél oda be aznap, mert szerintem valahonnan innen jöhet ez a fény, vagy nem tudom, minek nevezzem. Meg én azt gondolom, hogy így tudtam csak végigvinni, mert bármennyire is voltam úgymond biztos abban, amit csinálok, nagyon fáradt voltam. Tehát, hogy tényleg már azt éreztem, hogy utolsó cseppek, amik így maradtak. Viszont ott volt az a gondolat, hogy nem kell tartalékolni, tehát jövő héten már nem kell. És most mindent beleadhatok. All in. És ez olyan jó, amikor nem kell megfékezned magad, hanem most ami van, az így belemegy. És amúgy a legutolsó produkció után ott tényleg bele is raktam mindent, és már az értékelésnél így csukódott a szemem, annyira elfáradtam, annyira kimaxoltam az egészet, hogy azt voltam, hogy ha legyen gyorsan vége, mert azt hiszem, így mindjárt így. Tényleg egy kicsit rezignált voltál, senki nem érted, miért nem örülsz annyira, igen, pedig patent jól sikerült. Miért nem örülsz, miért nem? Fáradt voltam. De várjál. Hát ez az élsport. Odaraksz minden. És elégtél, és kész. amikor szenvedéllyel csinálsz valamit, akkor erre szükség van. Hát persze. Igen. Meg kell osztanom egyetlen élményemet veled. Ez ugye a Megasztár döntője az mindent elvitt, tehát Broadway színvonal, fantasztikus volt, saját magad munkája volt, rengeteg ugye saját magad által írt dalt, hát ezt kevesen tudják letenni az asztalra, pláne arra a színpadra, de egy évvel ezelőtt egy hatalmas kertfesztiválon több ezer ember előtt a Vasovszky Banddel feljöttél a színpadra, és esett, fiúk. Annyira esett, hogy minden közönségtag, aki még ott mert maradni egy viharban, ahol sokan fel sem mennek művészek a színpadra, ti klasszul igen, te egy nagy bundában emlékszem, az ereszek alá mentek. Kiálltál, körbenéztél, kicsit az Árt Johanna volt még, előre mentél egy bitangerős hanggal, és mindenki kijött a pocsolyában ugrálni. Ott valami olyan varázslat történt, és ez mind csillogás, fények, reflektorok nélkül, hogy azt mondtam, édesanyád állt mellettem, sikított egyébként, legnagyobb rajongó szerintem, ugye, hogy világsztár a lány. És ott abban a pocsolyás, viharos, villámos időben megtetted azt, amit én nem nagyon láttam még egy ilyen pici lánytól. Ilyenkor teljesen átkapcsolsz egy más üzemmódba, nem? Abszolút. Most már talán így annyira természetes, hogy nem érzékelem azt, hogy így nagyon átszellemülnék, hanem ez olyan, mint hogyha énekelek bármilyen dalt, és ott kijön egyfajta karakterem. És már nem azt érzem, mert régen még volt olyan, hogy konkrétan felvettem egy karaktert. Mert ott még tanultam, és ott még én is abból táplálkoztam, hogy mondjuk hogy lemásoltam azokat, akikre felnéztem, hiszen abból tanul az ember, hogy oké, mindahogy a gyerek is, ugye, hogy csinál, mit csinál anya, apa, így telefonál és eljátsza, és én is ezt csináltam. Akiket így másolni próbáltál, el sem tudom képzelni. Hát ilyen külföld Jennifer Hudson volt, egy nagy, meg ilyen nagyon ilyen divák. Általában azért ezt a soul gospel világot szerettem, mert az volt mindig ilyen tele érzéssel, és engem mindig az vonzott, hiszen nekem az érzelmekről szól az éneklés, az, hogy ki tudom fejezni magam. Vagy ki tudjam fejezni magam. És egy ideig az volt, hogy ott tényleg egy átszellemülés volt, mert megpróbáltam, hogy ő hogyan csinálná. Amikor nem voltam még magabiztos, akkor milyen lenne az, hogy egy magabiztos Johanna. És az én karaktereimet vettem fel, csak belehelyeztem magam egy ilyen, ahogy a jövőbe elképzeltem, hogy na majd, hogyha nem lesznek ezek a gátlásaim, akkor én hogyan viselkednék. És most már ez egész jól összeér, tehát elindul valami, és természetes módon, mint ahogy bemész egy társaságba, különböző társaságokba, felveszed azt a karaktert, amiben ott te jól tudod érezni magad, és most nem arról beszélek, hogy úgy hozzásimulsz, hogy már nem magadat adod, hanem azt, hogy nyilván különböző helyzetekben máshogy viselkedsz, és más oldaladat hozod elő. És akkor ilyesmi, de amúgy nagyon sokszor, nekem mindig érdekes, amikor mondják, hogy hogyan reagáltak, hogy fú, ez kívülről ilyen volt, mert azért megmondom őszintén, vannak olyan pillanatok, amikor ott vagyok, hogy annyi jár az eszembe, hogy hú, de fázok, ez most vajon jó, nagyon látszik, hogy mindjárt szétfagyok, vagy hogy nem tudom úgy beleélni magam, ez zavar a kabát. Ott nem zavar, amikor az ember azt hiszi, hogy nagyon fáradt, és hogy biztosan szarul néz ki, akkor mondják általában azt, hogy de jól nézek. Nem? Hát ez tipikusan olyan, amikor lejön az ember a színpadról, vagy kimegy a kamerákon kívül, és jön valaki, és azt mondja, figyelj, ezt nagyon oda tetted. Közben benned fut a párhuzamos film, mert mondod neki, hogy jaj, nagyon köszönöm, és mész tovább is kezded. Ha tudnád, hogy ezt a lapát izét, amit én itt,
Figyelj, úgy szégyellem magam, hogy se. De közben mondod, hogy persze nagyon köszönöm, és gyűlölöm magam. Igen. Szinte mérges vagyok olyankor, hogy mit hazudsz nekem. Képzeled. Egyébként most még te napi szinten sportolsz, vagy az már teljesen a múlté? Hát olyan szinten a múlt. Hát jó, a versenyszerűen. Szoktam edzőterembe járni, karbantartani, hát az megmaradt. Ja, jó. Igen, ezek. Hát muszáj, mert hogyha nem, akkor lerobbanok. Aha. Kötés is megvan még? Milyen Kötögetsz állítólag, horgolsz, ezt Ja, olvastam. néha, igen, otthon ugyanazon dolgozok mindig, semmi cél vele. Persze, aztán ez az a lebontod, dolog, és hogy újra monoton kezded. dolog, amivel így el vagyok, semmi extra. Azt kapcsol ki a monotonitást teljesen. Igen, néha. Csúnya pulcsi készül? Vagy mi az, ami nagyon rég készül már? Okróc, aztán majd ágytakaró, aztán majd beterít mindent. A világot beterít. Jó, majd ezt a szőnyeget egyszer lecseréljük, Hát majd, elég régi. hogyha ha megnőtt a cucc, akkor majd azért egyeztessünk. Majd itt folytatom egy következő beszélgetést. Imádnám. Figyelj! Mi a vágy, mit szeretnél látni a jövőben, amikor majd visszajössz ide hozzánk pár év múlva? Akkor mi van a fejben? Hát én érdekesen szoktam úgymond hozzáállni a jövőhöz. Ha valaki most megkérdezné, hogy bele szeretnék-e tekinteni, akkor biztos, hogy azt mondanám, hogy nem. Nagyon szeretem nyitottan hagyni, mindig kitűzök célokat, de sosincsenek kőbevésve, mert mindig azt tapasztaltam, hogy pont emiatt tudok, nem alakul ki egy ilyen csőlátásom, hogy azt kell nekem, mert mit tudom én, tehát hogy most van egy tudásom, vagyok egy állapotban, de ahogyan haladok, és szeretem azt gondolni, hogy folyamatosan fejlődök, és teszek is érte, ott azzal a fejemmel lehet, hogy sokkal jobb döntéseket tudok hozni, ezért mindig nyitva hagyom. Ez olyan, mint amikor erdőbe sétálok, nagyon szeretek túrázni, megyek a fő vonalon, de ha látok egy tök jó kis ösvényt, vagy még nem is az, de hogy milyen jól néz ki, én lemegyek, és arra megyek. És olyan gyönyörű helyeket tudok találni, és ugyanígy vagyok az élettel, hogy persze megvannak a rövid távú célok, hogy most milyen fajta műsort szeretnék csinálni, meg ilyenek, de hogy mit hozzon a jövő, azt inkább ráhagyom arra, hogy kialakuljon és kiteljesedjen, és szabadon szeretem így hagyni a fejemben is, hogy ne tudja befolyásolni, és eddig bármit elterveztem, ha mondjuk volt valami, hogy kb. Ilyesminek örülnék, szinte mindig máshogy alakult, és sokkal jobban. Na jó, de egy nő mindig elképzeli azt, hogy lesz egy kutya, 2 gyermek, kis házikó, tehát valami ilyesmi nem lebeg vízióként a szemed előtt? Nekem már azért 27 évesen foglalkoztatott mindez. Lebegnek, de egy kicsit olyan, mint hogyha vagy így 100 szimuláció így ott lebegne, és amúgy abból 90-nek örülök. Amikor most azt elemezted, hogy szabadon hagyod a célokat, és lerajzoltad, hogy mész a főösményen, de ha ott van valami, akkor letérsz. Ez a valóságos életbátorság szerintem. De ha nem térsz le a főcsapásról, ugye, akkor soha nem fog kiderülni. Abszolút. Hogy ott mi van. Nekem az élsport, úgy voltam, hogy az el volt tervezve egy gyerek fejébe, megvan az életcél, hogy edzés, olimpia, edző. Kész, megvan az életem. Szevasz. És aztán ezt ott kellett hagynom. És eleve az, hogy le tudtam róla mondani, hogy egy olyan dolgot fel tudtam adni, hogy ott voltam, hogy és akkor most mi, ott álltam 12 évesen, most mit kezdjek az életemmel. És hogyha ezt nem teszem meg, akkor lehet, hogy soha nem jön be például az éneklés. Tehát, hogy mindig valaminek a vége, vagy az, hogy merünk valami ismeretlenbe bevonulni, eleve ismeretlen, tehát miért az az első gondolat, hogy ott valami rossz fog történni? Hát, tudod, mit mondok neked? És a 27 éves a 64-jel beszélget. Ahol most ülünk, az valaminek a vége után volt, és elkezdtük. Mert ez a Tamással 3 évad exatlont csináltunk együtt, kvázi 1,5 évet Dominikán éltünk. És ennek a történetnek vége lett, összedugtuk a fejünket, és megszültük ezt a mi kis YouTube csatornánkat. És most itt ülünk, és visszatért az életünkbe az exatlon. Igen. Ha akkor mi ezt nem kezdjük el,
És akkor egyikünk se tudta volna mondani, meg és ismeretlen volt mind a kettőnk számára. Ez a tér, ez a főcsapásról az ösvény. Igen. Tehát mi így milliméterről milliméterre tanultuk, és még most is tanuljuk az online térben való kommunikációt és létet, mert ugye lehet azt mondani, hogy na de hát tévéztetek. Igen, az a tévézés, ez meg az. Az a ritmikus sportgimnasztika, ez meg az éneklés. Értem, hogy mind a kettő színpadon zajlik adott esetben, és valójában az a tapasztalat, hogy valaminek a vége, az egyáltalán nem biztos, hogy a vége. Az egy transformáció, az átalakul valami mássá, nem De a véget tapasztalás ér. ott van. Abszolút. Tehát, hogy nem az van, hogy most mindent lezárok, azt is, amit tudok, meg minden, és akkor az már a múlt, én nem is gondolunk rá, hanem azt viszed tovább, és igazából nem az van, hogy itt vége ennek az életnek, és akkor teljes újjászületés, amúgy lehet újjászületni, de hogy azért egy kicsit több anyaggal születsz újjá, és azzal mész tovább, és vissza is lehet térni. Vissza lehet térni az ösvényre, lehet visszafele is menni megint rajta, tehát ezek mind ilyen, van annyi mondás, hogy sose néz hátra, mindig csak. Tehát, hogy én ezeket úgy gondolom, hogy nem, mert vannak olyan esetek, ahol pont az szükséges, csak ezeket úgy kell csinálni, hogy van-e rá szükség valóban, vagy benne vagy-e ragadva van minden. Dögöljek meg. Tuti, hogy van olyan éjszaka, amikor arra ébredsz a mai napig, hogy valamilyen mozdulatsort csinálsz. Vannak. Most is például nem az Ergővel, de a műsorral álmodtam. De úgy, hogy lefagyott az álmom. Mi az, hogy lefagyott? És akkor visszajött, és így bele tudtam tekerni. Bele tudtál tekerni? Zseni. És ott voltam a műsorban, és az volt, hogy éppen így csináltam az előadást, valami dallal, nem tudom mi, és akkor így ott volt, lefagyott, és akkor mondom, mi van? Jó, menjünk vissza, értékelés. Visszatekertem. Előre tekertem, akkor mit mondtak még? De ez édesapád módszere, nem? Tehát az álmokban való tudatalattiban való bújkálás? Azzal is, én nagyon sokat foglalkoztam ezzel, tehát az álmod, imádok álmodni, nagyon-nagyon szeretek, nagyon sokat is szoktam. És rosszakat is szoktál? Már nem. Volt egy idő, amikor nagyon-nagyon küzdöttem ezzel, ilyen álomparalízisem volt, és 2 hónapon keresztül minden egyes éjszaka ez volt, olyan szinten, hogy már nem mertem aludni, és hogyha így napközben is így elaludtam egy ilyen 5 percre, akkor is. Így bejött ez a dolog, és hát ugye lényegében az azt jelenti, hogy tudod, hogy álmodsz, de nem tudsz kijönni, és, igen, tudom, és az nagyon rossz. Ilyen rémes tényleg az egész feelinge, és akkor kezdtem el nagyon ezzel foglalkozni, hogy na jó, hogyan tudok ebből kimászni, mert ez mégsem lesz jó így hosszú távon, és akkor is kérdeztem, amúgy apukámnak a tanítómesterét kérdeztem akkor még, hogy mit csináljak, és annyit mondott, hogy ne félj. Jó. Oké. Köszönöm, thank you. De akkor elkezdtem ezen dolgozni, hogy mivel éber voltam ezekben a helyzetekben, ott volt, hogy jó, ez miért ijeszt, van-e hatalma fölöttem, és akkor idő után át tudtam menni abba mentálisan, hogy igazából, hogyha én nem hagyom, hogy ő bántson, hogyha én azt mondom, hogy figyelj, nekem ez most nem kell, köszönöm szépen, és így szépen átkezdett átalakulni az egész, és olyan szintig, hogyha mai napig van egy rémálmom, és ott van az, hogy így, ez mi, ezt köszönöm, nem, és így leáll az egész, mint egy forgatás. Jó, ezt majd tanítsd meg nekem, mert gyakorlatilag én a mai napig sokszor álmodom az autóversenyzéssel. Tehát az annyira a reflexeimben van, hogy azt veszem észre magam, hogy megyek a sivatagba. És az a természetes közegem. De gyakorlatilag az esetek 50%-ában leesek egy dűnéről orral és fölborulok. Majd mondd meg, hogy csináljam úgy, hogy az álom az jó ebben. Csak ne essen le Csak ne essek le. Tehát az esés előtt valahogy. Hát fogadd el, hogy lehet, hogy eleshetsz. Lényegében. Ha már ennyiszer elestél, akkor gondolj úgy rá, hogy igen, ez megtörténhet. És ezzel nincs semmi baj. Ez fáj. Én azt gondolom, hogy ha elveszed az erejét valaminek, ami rosszat akar neked, akkor már nincs ereje bántani. Tehát ha elfogadod, hogy igen, valószínűleg el fogok esni, és ezzel én teljesen rendben vagyok, még ha el is eszel, akkor lehet, hogy nem fog fájni. Tehát, hogy egyszerűen így kiszeded az életből azt az opciót, hogy nekem az nem tetszik,
tehát akkor elfogadom, hogy lehet, de ne úgy, ahogy nem én akarok. Tehát, hogy úgy legyen, ahogy én szeretném, és nekem legyen jó. Zseniális. Tehát, hogy egy kicsit ilyen utasítasz az életednek, hogy be akarod vonzani azt, hogy a félelemmel azt vonzod be, amit nem szeretnél. Hogy félsz valamitől, és így pont az fog történni. Ez olyan, amikor mit tudom én, önbeteljesítő amikor megyek jóslat. valami ügyintézéshez, és akkor látom, hogy kik vannak azon, hogy jaj, csak ne hozzá. Mert látom, hogy mondjuk nem tudom, nagyon nem kedves ott az emberekkel, és hogy remélem, nyilván hozzá. Tehát, hogy ezt így bevonzod. Én meg jó, és aztán befejezzük, csak hogy nekem az jutott eszembe, hogy ilyen tök hétköznapi dolog, hogy én utálom, amikor nincs parkolóhely, és állandóan keringeni kell. És amikor mondjuk valahova időre megyek, és félek attól, hogy nem lesz parkolóhely, akkor általában nincs is, de ezért most már azt szoktam csinálni, hogy ilyenkor már mielőtt még odaérek a helyszíne, már azt mondrázom magamba, ott lesz egy hely a ház előtt. Ott lesz egy hely, és ott van. Zseniális. És ott, olyankor mindig van hely. Mennyi kulcs van köztünk, hogy álomfejtő? Persze. Hogyha sok minden történik egy nap, és ott mondom, hogy ez is jó lenne, ha megtörténne, ez is jó, vagy ez ne történjen, akkor én csak szimplán arra gondolok, hogy én jó kedvel fogok ágyba bújni. És minden jó lesz. A nap végén lefekszem, és minden jó lesz. És akkor ez azt jelenti, hogy az igaz az egész napra, hogy minden úgy teljesült, hogy én elégedetten tudok ágyba bújni. Milyen bölcs ez a lány. Jól van, Johanna. Egyrészt hálásan köszönöm, hogy eljöttél, és hogy megértettük, mert szerintem mindannyiunk nevében tudjuk ezt mondani, megértettük, hogy a nézők miért melletted döntöttek, hogy te légy a Megasztár idei győztese. Szívből gratulálunk. Így van. És maradj ilyen, ne tervezz. Köszönjük, hogy itt Köszönjük szépen. Köszönjük, Én is Johanna. nagyon szépen köszönöm. Iratkozz föl, nyomd be a csengőt, és azonnal értesítést kapsz új tartalmainkról.